Tudták, hogy a komlói templomban látható Szent Borbála szobornak van egy másodpéldája Magyarországon? Tudják, ki volt Jex Simon? Vagy hogy mikor épült új telep és miért így hívják? Tudták, hogy Kodály Zoltán mellett Bárdos Lajos is írt kórusművet a komlói belvárosi iskola kórusának? Vagy hogy mikor készült a Kodály iskola oldalán látható relief, és ki írta a Bányász himnusz zenéjét és szövegét? Tudják, mikor épült a régi híd fölé az új közúti híd Anna aknán, amit évekig nem használtak? Amatőr honismereti kutatóként fedeztem fel néhány érdekes, talán rejtélyes történetet Komló múltjából, amit szeretnék megosztani másokkal is. Nem nagy történetekről van szó, nem a történelem formáló időket akarom megidézni, csak néhány emlékmorzsát, ami azoknak lehet érdekes, akik szeretik ezt a várost, és itt akarnak élni. Kedves komlaiak, jöjjenek velem! Emlékmorzsák hamarosan a Közösségek Háza honlapján és YouTube csatornáján.